A Real Madrid nyerte meg a Puskás Suzuki Kupa labdarúgó tornát, miután a döntőben 2-0-ra verte a görög Panathinaikoszt. A bronzmeccsen a Budapest Honvéd Magyar Futballakadémia 4-2-re győzte le a Puskás Akadémiát, többek között Tóth Patrik találatának köszönhetően, akinek a duplája mellett még egy gólpasszt is sikerült adnia, pedig csak csereként állt be. Hát azt kérte a mester, hogy próbálj gólt rúgni, harcoljak meg minden labdáért, és ha tudok, adja a gólpaszt is. Hál' Istennek ez is sikerül. Kívülről egy ilyen nagyon harcos, kemény találkozónak tűnt, belülről meg még keményebbnek tűnt, ugye ott már én is éreztem a párharcokat, de összességében örülünk, hogy meg tudtuk nyerni a mérkőzést. Az U17-es tornát a Real Madrid 2008, azaz az első kiírás után másodszor nyerte meg, megszakítva ezzel a Budapest Honvéd Magyar Futballakadémia 3 éve tartó sorozatát.